A mai meditációban egy távoli tájra viszlek, ahol lehetőséged nyílik megtisztítani a szíved, amely talán rengeteg fájdalmat, sérelmet, keserűséget cipel magával a közös utatok során. Talán nem is vagy tudatában, hogy ezek a dolgok mélyen, legbelül minden nap bántanak téged, akár egy folytogató árnyék, a legderősebb pillanataidat is beárnyékolják. Ma alkalmad nyílik fénnyel megtölteni ezt a helyet, és elkezdeni begyógyítani a sebeket. De most arra kérlek, hogy vonulj egy csendes helyre, és helyezd magad kényelembe. Feküdj el egy ágyon, tégy a fejed alá párnát, esetleg takarózz be egy könnyű pléddel, ahogy jól esik neked. Hunyd be a szemed, és tudatosítsd magadban, hogy biztonságban vagy. A lelked békés, a tested egyre jobban ellazul. Lélegezz jó mélyen. Az órodon át beszívod a levegőt, a szádon pedig kifújod. Figyeld a légzésed hangját. Tüdőd minden belégzéssel finoman megemelkedik, a mélyen beszívott levegő energiával tölt fel. Ahogy lassan kifújod a levegőt, lecsendesedik az elméd, egyre nyugodtabb a pulzusod. Csak a légzésedre figyelj, kérlek. Mélyen, lassan lélegezz. Érzed, hogy a végtagjaid egyre könnyebbé válnak. A tested tökéletesen ellazult állapotban van. A lelked békés, jól érzed magad. Jó mélyen lélegzel. Lassan úgy érzed, mintha fújna feléd valahonnan a szellő, de nem az ablakból jön. Rövidesen lelki szemeid előtt egy fa ajtó jelenik meg, fekete, kovácsolt vas kilincsel. Rusztikus a látvány, egyszerűen kellemes ránézni. Felkelsz, oda sétálsz, kitárod az ajtót, majd kilépsz rajta. Egy bambuszból készült, tágas teraszon találod magad. A teraszt bambusz pergola fedi, körben fátyolszerű, fehér függönyök védik a naptól. Közepén egy fából készült napágy, rajta halványzöld szivacs és puha párnák. Hívogató látvány. Egyszerűen érzed, hogy oda kell feküdnöd. Ezt a helyet neked készítették elő. Tudták, hogy jönni fogsz. Elfoglalod a helyed az ágyon, és élvezed, ahogy a meglebbenő függöny szárnyak között futkosó szellő
végig simítja a testedet. Jászmin illatot érzel. A melletted lévő kis asztalról jön. A vázában fehér virágok illatoznak. A nyár és a vidámság illata ez, ami most megtölti a szívedet. Észreveszed, hogy a fehér függönyökön arany minták vannak. Lótuszvirágot formáznak. De ahogy jobban megnézed, a virág közepén egy üzenet jelenik meg aranybetűkkel. Adj hálát azért, amit van. Mély levegőt veszel. Lehúnyod a szemed, és végig gondolod, hogy mi mindenért lehetsz ma hálás. Majd hangosan kimondod. Hálás vagyok, hogy... És folytasd, kérlek. Ha semmi nem jut eszedbe, gondold végig mindazt, amit természetesnek veszel, pedig nem az. Légy hálás azért, hogy élsz, hogy egészséges vagy, hogy van családod, szüleid, gyermekeid, munkád, otthonod, hogy van, aki szeret, hogy vannak barátaid, kisállatod, hogy vannak álmaid, hogy vannak céljaid. Ahogy hálát adsz, érezheted, hogy a tested könnyebbé válik. Jó érzések kavarognak benned. A pozitív energia éledezni kezd. A függönyszárnyak, mint egy varázsütésre szétrebbennek. És már látod, hogy hol vagy. Az óceán kéklik, nem messze a terasztól. Nagyon dobban a szíved. Ilyen kékséget, ilyen ragyogó napsütést nem minden nap lát az ember. A terasztól, a homokos dűnéken át keskeny ösvény vezet. Rálépsz az útra, érzed a talpad alatt, hogy milyen finom, meleg a napsütötte homok. Belesüppednek minden egyes lépésnél a lábujjait. A lankákon magas, térdigérő fű hajladozik a víz felől érkező szellőben. Kellemesen belekap a ruhádba is. Most veszed észre, hogy könnyű, zöld ruhát viselsz. Talán érzed, hogy most erre van szüksége a testednek, a lelkednek. A ruhádba belekap a szél, érzed a sós ízét a szádban, és megpizsergeti a fejbőrödet, ahogy összekócolja a hajadat. Ahogy a part felé haladsz, fényes törzsű pálmák tűnnek fel egyre másra, majd ligetté alakulva borulnak föléd, akár egy legyező formájú alakút. A homokban, itt-ott, lehullott kókuszdiók mosolyognak rád. Az egyik fa alatt kerek asztal, napágy,
és egy levágott tetejű kókusz, benne szívószál. Odalépsz, a kezedbe veszed. Egy cetli is van az asztalon. Olvasd el, kérlek. Ezt találod rajta. Engedj el most minden aggodalmat és félelmet. Kimondod hát hangosan. Most elengedek minden aggodalmat, minden félelmet, ami a lelkemben van. Végy egy mély levegőt, majd erőteljesen fújd ki. Lassan, kortyonként megízlelve, megiszod a hűs kókuszvizet. Talán érzed, amint a finom folyadék energiával tölt fel. Lehúnyod a szemed egy pillanatra, és a partra szaladó hullámok hangját hallgatod. Talán érzed, ahogy a nyugalomban a lelked is tehermentesül. Itt nincs mitől tartanod, teljes mértékben elengedheted magad. Csak lélegezz jó mélyen. Szívd magadba ezt a friss tengeri levegőt. És indulj el a parton. A partra futó, csillogó hullámnyelvek el-elkapják a bokádat, ahogy a fövenyen sétálsz. Te pedig elmosolyodsz. A víz kellemesen, csak annyira hűs, amennyire annak kell lennie a szikrázó napsütésben. Ameddig a szem ellát, mindenütt kékség vesz körbe, a part fehér homokja mögött pedig zöldellő pálmaliget. A víz kristálytiszta, lelátsz az aljára. Apró kagylók, ringó növények, tengeri csillagok csillognak beljebb, mintha csak egy víz alatti réd égkövei volnának. Boldog vagy, csak úgy szívod magadba a sós levegőt, és az arcodra permetező hűs vízpárát. Ahogy sétálsz, észreveszed, hogy valami megcsillan a fövenyen. Megszaporázod a lépted, és oda sietsz. Egy apró, de régi kis palack az. Sötétzöld, öreg üveg. Benne egy jókora, viaszos parafadugó. Izgatottan veszed kézbe, megforgatod. Az üvegben egy feltekert, megsárgult papír van. Érzed, hogy ez nem véletlen. Te kaptad ezt az üzenetet. Megmarkolod és kihúzod a dugót. Egy tompa pukkanást hallatva kicuppan az üvegből. Kirázod belőle a tekercset, majd kigörgeted a papírt. Figyelj csak! Édesanyád keze írását látod rajta. Tőle jött az üzenet. Szeretett gyermekem, ha ezt a papírt látod, tudd, azért írok, hogy segítsek neked a gyógyulásban. Néhány dolgot mától kezdve minden nap meg kell tenned, és hidd el, hogy megváltozik az életed.
Minden nap tégy valami jót másokkal, de a legfontosabb, hogy magaddal is. Ne nagy dolgokra gondolj. A figyelem, egy mosoly, a törődés is tett. És mások mellett neked van erre a legnagyobb szükséged. Minden nap mondd el magadnak, mondd el a tükörképednek, hogy ő milyen fontos, értékes, és hogy mennyire szereted magad. Őszintén mondd, és kérlek, hidd is el. Szeresd az embereket, az állatokat, a földet. Szeresd az életedet, az itt létedet. Az univerzum meghálálja a szép érzéseidet. Bárhol is vagy most, mindig tudd, hogy mindennél jobban szeretlek téged. Lélegezz jó mélyen. Minden szó célba ér. Érzed, ahogy a szíved fénnyel telik meg, édesanyád jó tanácsaitól. Lenézel újra, de a cetli, az üveg nincs sehol. A hátad mögött vidám csobbanásokat hallasz. Odafordulsz és elámulsz. Egy csapatnyi delfin kergetőzik odabent. Talán még sosem láttál ilyet, pláne közelről. Ráadásul, mintha egyre kijebb jönnének hozzád. Felfelugrálnak, mintha nevetnének. Pedig tudod, hogy nekik ilyen az arcuk, ilyen a szájuk, de vidámak, ez kétség nem fér, mint ahogy ahhoz sem, hogy érted jöttek. Téged szeretnének maguk közé hívni. Te begázolsz a vízbe, a ruhád könnyű fátyolként lebeg a tested körül. Te nem bánod, legalább nem éget meg a nap. Kicsit tartózkodva közeledsz, mert bár kíváncsi vagy, a delfinek nagyok, és talán még sosem értél hozzájuk egyszer sem. Ők érzik rajtad az óvatosságot, ezért finoman körbeúsznak, és látványosan produkálják magukat. Vidám hangon kerregnek, füttyögnek neked. Te felnevetsz a mutatványokon, ők pedig egyre kíváncsibbak rád. Érzed, hogy nem csupán tengeri emlősök. Ők a teljesség teremtményei, tanítók, hírvivők, a szeretet és a játék által tanítanak. Érzed, hogy nincs mitől félned, és abban a pillanatban csoda történik. Az egyik delfin odahúszik hozzád. Úgy érzed, hogy kiválasztott téged. Szemében évszázadok bölcsessége. Tekintete a tiédbe fonódik. Hozzáérsz a bőréhez. Kicsit érdes, hűvös, mégis oly ismerős. Kerregő hangot ad, mintha rád nevetne, és megfordul, mintha azt mondaná, hogy kapaszkodj csak belé. Kissé tétovázol, hogy rábízhatod magad. De mielőtt tovább töprengenél, megérzed a delfinből áradó nyugalmat és békét.
amely a bőrén keresztül elárasztja a tested. Már nincsenek kérdéseid. Tudod, a Jóisten küldte el érted a vidám teremtményeit. Belekapaszkodsz a delfin uszonyába, ő pedig megindul feléd. Felsikítasz a hirtelen meglódulástól. Az arcodba víz fröcsköl, te pedig csak nevetsz és nevetsz. A delfin meg sem érzi a súlyod. Úgy visz, mintha pillekönnyű lennél. Talán soha életedben nem gondoltad, hogy ez mekkora élmény. A boldogság hormonok termelődése csúcsfokozatra kapcsol az élmény hatására a testedben. Csak élvezd, kérlek. Engedd el magad. Érezd, ahogy megnyílik a szíved. Hogy feltöltődsz a boldogsággal. De miközben a hullámokat szelitek, talán elgondolkozol, vajon hová visz ez a delfin? Egyáltalán kell most törődnöm ezzel, hiszen érzed, hogy vigyáz rád. Elengeded hát az irányítást. Tudod, hogy a gondviselés vigyáz rád. Ezen a helyen nem érhet baj. Felfekszel hát a víz tetejére, és élvezed, ahogy a csillogó kék víz körbeveszi a testedet. Nincs benned félelem. Már nem is a vízben, hanem az univerzum csendjében lebegsz. Ilyen volt, amikor megszülettél. Angyalok, delfinek, fénylények, segítők. Mindig ott voltak és vannak veled. Mindegy, hogy milyen alakban jelennek meg. Már tudod, érzed, hogy sosem voltál egyedül. Érted a tanítást is. A víz a lelked. Amikor régebben háborgó tengerekről és viharos folyókról álmodtál, valójában te háborogtál. Amikor csendes tavakat láttál, jól érezted magad. Most álomszerűen tiszta és játékosan hullámos a víz, ahogy a delfin vidáman szeli a habokat. De érzed, hogy jól vagy. A többi delfin is jön veletek. Látod, ahogy egymással játszanak. Beszélgetnek, énekelnek. Saját hangjelzéseket adnak. Talán nem érted őket, de érzed a pozitív rezgéseket, amelyek mintha téged gyógyítanának. Megnyitják a szívedet. Jól érzed, ők most érted vannak itt. Körbe úsznak, áthangolják az energiáidat. A víz, mint egy gyógyító közeg, közvetíti a sejtett testjeihez ezeket a rezgéseket. Talán emlékek tömkelege rohanja meg a lelked. Felvillanó képek tucatjain látod a szíved terheit. De megnyílsz, és eszedbe jut, hányszor törték össze a szíved, mennyi fájdalmat okoztak a szüleid, a testvéred, a barátaid, esetleg a kollégáid, a volt kapcsolataid.
Hány ember bántott ok nélkül, már egészen kicsit babakorodtól kezdve? És hány seb maradt begyógyítatlanul, évtizedeken át vérezve? Csak lélegezz jó mélyen, és ne félj megnyílni, kérlek. Engedd fel most ezeket a fájó sebeket, és lélegezz mélyen. Rövidesen egy sziget tűnik fel előttetek. A delfinek egyenesen arra úsznak. Már tudod, hogy céllal hoztak ide. Nem véletlenül jelent meg itt ez a hely. A sziget innenső felén egy csendes öböl van. A víz, mintha állna benne. A hosszan benyúló mólók távol tartják a kergetőző hullámokat. A víz sötétkék, átláthatatlan. Tengernyi fájdalom hullámzik benne. Ez a te szíved. Érzed, tudod, és látod. A delfinek is megállnak, várnak. Majd észreveszed, hogy a parton emberek gyülekeznek, ahogy az árnyas fák alá értek. Már látod is, hogy kik ők. Nem engeded el a delfined, hiszen érzed, hogy erőt önt beléd. Nem engedi, hogy félj. Hangját a fejedben hallod. Azt mondja, bocsáss meg nekik. Mintha ember hangon mondaná. Szabadítsd fel, és engedd el őket végleg. Lélegezz jó mélyen. Talán tudod, hogy mit kell tenned. Egyesével végig kell nézned rajtuk. Itt van mindenki, aki valaha fájdalmat okozott neked. Pontosan tudod, hogy kitől mit kaptál, hogy ki mivel bántott meg, mivel okozott fájdalmat neked. De tudod, hogy ma már nem számít, de még mindig itt vannak a szívedben. El kell engedned őket. Meg kell engedned, hogy elhagyják szíved szigetét. Arra kérlek, ahogy jönnek feléd, mondd egymás után mindőjüknek, megbocsátok neked, elengedlek téged, megbocsátok neked, elengedlek téged. Közben lélegezz jó mélyen, és tudatosítsd magadban, kérlek, hogy ehhez a kapcsolathoz te is a beleegyezésedet adtad. Rengeteget fejlődtél általa. Akkor is, ha rengeteg fájdalmat okozott. Talán általa is lehetsz az az ember, aki ma vagy. Talán segített neked sokkal jobb emberré válni. Köszönj meg nekik. Mondd el mindőjüknek. Megbocsátok neked. Elengedlek téged. Mostantól szabad vagy. Miután megbocsátottál az embereknek, látod, hogy lassan a vízbe gázolnak. A szemükben a megbánás könnye csillog, és már a háláé is. Könnyedén meghajolnak előtted, mint egy köszönetképpen. Majd a hozzájuk úszó delfinekbe kapaszkodva, elhagyják a szigetet.
elhagyják a szívedet. Csak nézed őket, és érzed, hogy a sebeid gyógyulnak. A fájdalom, a nyomás, az oly megszokottá váló szorítás szép lassan eltűnik. Még nézed őket, ahogy eltűnnek a csillogó hullámok között, és a szíved megtelik békével, szeretettel. A delfined vidáman rád kerreg, és észreveszed, hogy mit mutat neked. Körülötted az öbölvíze kivilágosodott. Fényes zöld már, és oly tiszta, mint a hegyek csillogó malahitja. A szíved újra ép és egészséges, mint amikor babaként megszülettél, és hittel, örömmel, álmokkal nyitottad ki a szemed első ízben erre a csodaszép világra. Oda bújsz a delfinedhez, és csak öleled. A szeretet túlcsordul a szívedben. Ő füttyög, énekel, és magával visz az öbölbe. Csak úgy szelitek a zöld vizet, fröcsköl az ezernyi vízcsepp, te nevetsz. A nap rátok ragyog odafentről, és érzed, hogy újjá születtél, új energiákkal töltöttél fel, és egészségesebb vagy, mint valaha. Köszönöm, kiabálod túl a delfin füttyögését, amikor észreveszed, hogy visszajöttek a többiek is, és most mind ott bukfenceznek, ugrálnak, énekelnek körülötted. Téged és a sikeres küldetésedet ünneplik. Tudod, érzed, és ettől végtelenül jó kedved lesz. Aztán útnak indultok, de ahogy hanyat fekszel a delfined hátán, észreveszed, hogy a mellkasodon, a szíved fölött fényes zöld fény lüktet. A szívcsakrád energiája ez, ami megnyílt, és csak úgy szívja magába a vidámságot és a szeretetet. Életerős vagy, egészséges és tiszta. A teremtő erő csak úgy zúbog benned. Már tudod és elhiszed, hogy képes vagy minden jót megteremteni az életedben, amit csak szeretnél, amire vágysz. Ezzel a bizonyossággal hunyod le a szemed, fejed hátrahajtod, hogy a víz körbeölelje a nyakad és a fejed, és rábízod magad a delfinre, aki elindul veled visszafelé. A hullámok simogatnak. Kisbabaként is ilyen volt az édesanyád érintése. Már tudod, de ilyen az égiek érintése is, amikor álmodban megcirógatnak. Lassan partot értek. Ott vagy, ahonnan elindultál. De talán érzed, hogy valami megváltozott benned. Már nem ugyanaz az ember vagy, aki elindult az úton. Meghatottan engeded el a delfined testét. Még egyszer végig simítod a bőrét. A szemébe nézve,
olyan erejű szeretetet érzel, amire jelzőket sem ismersz. Mind mosolyognak, érzed, hogy örülnek neked. Aztán elbúcsúznak lassan, felugrálnak, bucskáznak, majd füttyögve elúsznak. A te delfined megy el utolsónak. Az orrát finoman hozzád nyomja, mintha megcsókolná az arcod, majd a többiek után siet. És te tudod, hogy bármikor meglátogathatod őt. Ez a hely csak a tiéd. Bármikor visszatérhetsz ide, ha úgy érzed, hogy szükséged van rá. Szeretettel a szívedben nézel utánuk. Aztán lassan kisétálsz a vízből. Érzed a fövenyt a talpad alatt, de olyan könnyű vagy, akár egy látomás. A pálmák törzse közt fogócskázó szellő szárítani kezdi a ruhát. Kellemes a melege, akár csak a napsugaraknak. Elindulsz a pálmák alatt, a keskeny ösvényen, felfelé a dombokra. Odafent még egyszer hátra nézel. Érzed, ahogy a térdedet csiklandozzák a magas fűszálak. Magadba szívod a nagy kékség látványát, amely most mintha összeérne az éggel. Aztán megfordulsz, és visszasétálsz a teraszra. A fehér, lebbenő függöny szárnyak barátságosan fogadnak. Fellépsz a bambusz teraszra, és az ajtó felé sétálsz. Az ajtó előtt egy derékig érő oszlopon egy tálat látsz. A tálban egy szív alakú zöld malait fényesre csiszolva. Mellette egy apró cetli. Kiveszed a papírt, és elolvasod. Ez a te gyógyító kristályod. Tedd a szívedre, és tudd, hogy örökké ott lesz, hogy gyógyítson téged. Megfogod a követ, megnézed, kissé csíkos, többféle zöld árnyalat játszik benne, a tapintása sejmes. A szíved fölé teszed, és a kő abban a pillanatban felszikrázik, és eltűnik a szívcsakrádban. Érzed, hogy a szigeten megélt szeretett hullám a kőből pulzálva elárasztja a tested, és látod, amint zöld ragyogás borít be téged. Aztán a jelenség, a tál, a cetli, és még az oszlop is eltűnnek. Előtted azonban megjelenik a rusztikus fajtó, a fekete kovácsolt vas kilincsel. Belépsz az ajtón, és otthon találod magad. Boldog vagy, mosolyogsz. A szívedben béke és nyugalom. Kényelmesen végigfekszel az ágyadon, és lehúnyod a szemeit. Mélyen teleszívod a tüdőd, majd erősen kifújod. Újra csak a légzésedre figyelsz.
úgy érzed, hogy újjá születtél, hogy új ember vagy. A szíved tiszta, mint a patyolat. Tele van szeretettel, és a belőle áradó fénytől jó kedved van. Beszívod a levegőt, majd könnyedén kifújod. Érzed, amint a végtagjaidban felpezsdül a vér, a szíved boldogabban dobog, mint valaha, és újra érzed magad a testedben. Arra kérlek, hogy mozgasd meg egy kicsit a végtagjaidat, a karjaidat, a lábaidat, a nyakadat, és hívd vissza most teljesen a figyelmedet a jelen időbe és térbe. Ha úgy érzed, hogy pihenésre van még szükséged, akkor tedd meg. De ha úgy érzed, hogy készen állsz rá, lassan kinyithatod a szemed. Megérkeztél.